A 2024-es év a Sea of Thieves-ben felemásra sikerült, annak első szezonjával egy újraalkotott küldetésrendszert kaptunk, majd utána új fegyverek és eszközök érkeztek, melyet a gonosz visszatérése követett egy kontrollálható World Event formájában, az évet pedig egy remek sunyolós, elrejtőzős szezon zárta. A 11. szezon legfőbb újdonsága az újra gondolt küldetésrendszer volt. Korábban a questeket az outpostokon található NPC-któl kellett megvásárolni, ezen a formulán csavart egy jelentőset ez a szezon, így már új kalandra a hajókon megtalálható küldetésasztal használatával indulhatunk. Ez valószínű azon törekvését mutatja a fejlesztőknek, hogy szeretnék felgyorsítani a játékot, ugyanis a Sea of Thieves nem tekinthető éppen egy olyan játéknak, amit csak egyetlen szabad fél órában fogsz játszani naponta. Ezen új feature használatával viszont jelentősen lerövidíthető a szigetek közötti hajókázással töltött idő. Ezzel a szezonnal új Trading Company szintek is megnyíltak, 100-as lett a maximum szint, melyet úgynevezett Distinction-ök követnek egészen 5-ösig, szóval az elérhető maximum szint jelen pillanatban 500. Ez minden Trading Company esetén így van, kivéve a Hunter's Code. Hogy ez miért képez kivételt, arról egy későbbi videóban lesz szó, de minden bizonnyom már sokan tudjátok. Ezen kívül még kaptunk új tutorial küldetéseket is, amelyet a Maiden Voyage teljesítése után kapunk meg. A játék 12. szezonja egy kicsivel érdekesebb volt azok számára, akik szeretik a játékban a Tools and Not Truth formulát, amiről a Sea of Thieves híressé vált. Kaptunk 2 új fegyvert, a dupla csövű pisztolyt és a dobókést. Előbbi egy rendkívül érdekes fegyver, ugyanis 2 különbözőféle módon működhet. Leadhatunk vele nagy pontosságú, közeli gyors lövéseket, vagy ha úgy kívánjuk, egyszerre kilőhetjük mind a 2 golyót a dupla sebzés érdekében. A fegyver használata viszont felemásnak érződik, főként amiatt, mert mindent összevetve annak használata igencsak lassú, de ettől függetlenül jó dolog másféle loadouttal nekiindulni a PvE questeknek. A dobókés ellenben egy jobban átgondolt új fegyver lett, főként amiatt, mert rendkívül gyorsan tudjuk őket használni. Ezen új fegyver esetében is többféle használati módra van lehetőség. Nevéből adódóan természetesen el tudjuk őket dobni, viszont van még egy gyors, könnyű támadás, és egy lassabb, de erősebb is. Legfőbb pozitívuma a fegyvernek az, hogy fán használni azt, ha pedig elvéted a dobást, rendkívül könnyen vissza tudod szerezni azt, de vigyázz, mert ellenfeled is megteheti ezt, és könnyen a Ferry of the Dead-en találhatod magad. Kaptunk néhány új ágyúgolyó típust is a Bonecaller és a Scattershot képében. Előbbi ugye az eldobható kategóriát gyarapítja a Blunderbomb és a Firebomb mellett, a Scattershot pedig több kisebb méretű ágyúgolyót tartalmaz, melyet érdemes közvetlen közelről kilőni hajókra. Érkezett még egy új, érdekes eszköz és egyben loot item is, ami nem más, mint a Horn of Fair Winds. Ennek megszerzéséhez kezdetben igencsak szerencsésnek kellett lenned, Siren Shrine-okban lehettél rájuk, vagy elsüllyedt hajókban. Mára már viszont garantáltan kapsz egyet, ha végig küzdöd magad a Siren Treasure-ök szirén hullámain, vagy elég gyakran partra mosva is találhatsz egyet-egyet. Magának a kürtnek többféle használati módja lehet. Kioldhatod vele a hajódon a tüzet, plusz szelet, és ezzel sebességet juttathatsz hajódi torlájába, valamint talán a legviccesebb dolog, hogy másokat tudsz vele lefújni hajókról. Ezzel a szezonnal érkező újdonság volt még annak a lehetősége, hogy szigony kötélen tudjunk járni, mely néha igencsak vicces szituációkat tud eredményezni. Különböző outpostokon és szigeteken pedig megjelentek a zipline-ok, amik nem feltétlenül váltják meg a világot, de néha-néha azért segítségünkre lehetnek. A 13. szezon Captain Flameheart visszatéréséről szólt, vagyis szólhatott volna, de a fejlesztők elfelejtettek hozzáadni sztori tartalmat a játékhoz. Flameheart Sea of Thieves-re való visszatérésének előkészítése már jó néhány évvel ezelőtt elő lett készítve, melyet 2 tótélben játszhatunk végig. Azok történéseit vitték tovább a mára már sajnos játékból kivett adventure-ök, melyeknek végén Stitcher Jimből egy Ashen Lord lett, a Herald of the Flame, legyőzésével pedig menekülésre kényszerítettük Jimet, aki a The Servant of the Flame segítségével beteljesítette a proféciát Captain Flameheart visszatéréséhez. Ez pedig nem valósulhatott volna meg csatahajója a Burning Blade visszatérése nélkül, mely egy új hajótípus és egyben World Event is. Ha úgy döntünk, hogy csatába indulunk ellene, és sikerült megadásra kényszerítenünk annak legénységét, akkor 2 féle lehetőségünk lesz. Vagy elsüllyesztjük a hajót, vagy hűséget esküdünk Flameheartnak, és a hajó kapitányává válunk. Ilyenkor a saját hajónk elsüllyedt persze. Utóbbi esetén pedig a szintén ezzel a szezonnal érkezett Skeleton Campek alatt megtalálható Ancient Temple-ök meglátogatása lesz a célunk. Itt egy puzzle megoldása után egy rituálét kell végrehajtanunk, amivel növeljük a Burning Blade értékét. Minél magasabb streaket érünk el, annál több arany és XP markunkat, ha úgy döntünk, hogy visszaszolgáltatjuk Flameheartnak a hajót.
Ha pedig úgy döntünk, hogy elsüllyesztjük azt, akkor kapunk egy kardot. Egy kardot. Az év utolsó szezonja a lopakodós játékstílus köré épült, ami rendkívül érdekesnek ígérkezett, és könnyen a legjobb szezon lehetett volna, ha működtek volna az újdonságok megjelenéskor. Kaptunk egy teljesen új játékmechanikát a googolás lehetőségének képében, mely egyben különböző, bizonyos commendationok megszerzése után birtokolható álcákat is hozott. Ezeket bárhol használhatjuk, és különlegességük, hogy szépen lassan lépkedhetünk anélkül, hogy felfednénk magunkat, ugyanis a nevünket ilyenkor természetesen mások nem láthatják, ugyanúgy, mint a többi elrejtőzős emote esetén. 2 új fegyver is érkezett a 14. szezonnal, a Blowpipe és a Harpoon Gun. Előbbi többféle kis dárcokkal használható, melyekből jelenleg 3 darab van a játékban, de hamarosan kapunk majd egy újat, amivel többek között magunkra ölthetjük majd más kalózok képmását. A Harpoon Gun egy érdekes fegyver, inkább nevezném azt eszköznek, mint sem valódi fegyvernek. Segítségével kincseket, lőporos hordókat, de akár más játékosokat is közel tudunk magunkhoz húzni. Kaptunk egy új gyümölcset is, melyet ha megsütünk, akkor képesek leszünk elküldeni mermaidünket 2 percre. Ebben a formában 3 tárolhatunk kalózunk zsebében, és emellett természetesen ugyanúgy 5 darab más food itemet is tarthatunk magunknál. Érkezett még egy igencsak érdekes eszköz a játékba, ami nem más, mint a csapdák. Ezeket elhelyezhetjük hajókra, vagy szigetekre, és akár el is áshatjuk is őket, hogy garantálta legyen a siker ellenfelünk csapdába csalásához. A csapdákba tehetünk firebombot, blunderbombot, curse cannonballokat, de akár tűzijátékot is. Mostanra azért sikerült a fejlesztőknek rendbe hozniuk mindent ezzel a szezonnal kapcsolatban, ami miatt annak megjelenésekor bizonyos feature-öket ki kellett venni a játékból ideiglenesen. Mindent összevetve egy egész jó évet zárhatunk magunk mögött. Számomra egyetlen dolog hiányzott a játékból, az pedig a sztori gyakorlatilag teljes hiánya. Én szerettem az adventure-öket, a toltéleknek nagyon jó móka mai napig újból nekiállni, de ezekből már jó ideje nem kaptunk újat. Meglátjuk, mit tartogat a jövő, de erről egy másik videóban lesz szó. Egy dolog biztos, remek lenne ismét várni, rajongani dolgokért kedvenc kalózos játékunkban, és a következőképpen kezdeni ezt az évet is. Hello everyone. It's incredible to say that Sea of Thieves is bigger than ever. We've had over 25 million players play the game, and we recently announced that over 5 million players have purchased the game on Steam. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz egy lájkot, azt pedig külön köszönöm. Sokat segít, hogy minél több nézőhöz eljusson a videó. Ha napok is szeretném maradni játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. És mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok!